Még egy komikus esetről is szeretnénk magának valamit mesélni. Én sokat beszélhetnék a komikusokról, különösen az amerikaiak hajlandók, hogy komikus esetet hozzanak létre. Mikor a Karaibi szigetek között hajóztam, minden vasárnap visszamentünk Miami-ba, vagy vagy West Bandra mentünk, és akkor volt egy ilyen 60 év körüli hölgy, aki egy kicsit tengeri betegséggel, vagy sokat evett, egy kicsit hányt, és aztán utána jött egy napig, vagy másfél napig volt, egy kis ilyen hasmenése, és akkor én felírtam neki, hogy ő neki két napig diétázni kellene, és utolsóra odajött hozzám, és kért, hogy adjak neki egy nyilatkozatot, hogy vissza tudja kérni azt a pénzt, amibe ő neki a hajónak került volna az ő 2 napi étkezése, mert ő tulajdonképpen a hajótársának megspórolt 2 napi kaját.